Apától, anyától kapott születésnapi ajándék. Fél órája le se koccansz róla, igaz, fiam? Úgy, mutasd meg, hány kézzel tudod. Leég az önindító, fiam. Lemerül az aksi, leég az önindító. Kis csücsöri, koncentráljál. Koncentrálj, Maci. Iha. Nézd csak, ott figyel a dédi papi. Ki most elszaladt. Ne dobd le. Jaj, de rezeg az ágy. Ne dobd le. Hogy mászol le, Maci, mutasd meg. Nagyon ügyes vagy. Úgy, Cumi megvan, mehet tovább a játék a földön, igaz?